Na sziasztok srácok, én Levi, és ebben a mai videóban az Oliverrel itt egyérintezni fogunk itt a kapunál. Itt vannak a bicok leszorva, de én azt mondom, hogy vágjunk is bele, aki nem tudja, hogy mi ez a játék, úgy én sem tudom. És egyébként srácok, amúgy bocsi, hogy hallatszanak ilyen háttérhangok, mert tudjátok, itt vagyunk a focipályán, szóval a bocsi, de lesz itt zene is, az egyik barátom berakott. Na mindegy, és kezdődhet. Menjen Oliver. Én kezdek. Nem ez a hülye kezd. Mondom, én kezdek. Boom! Headshot! Csak ezt ugye ki kell így rúgni. Headshot! Boom! Boom! Headshot! És ugye srácok, egy életünk van. Igen. Szóval a vesztes meg mit csináljon? Azt még mi sem beszéltük meg az Oliverrel. Már egyébként tüzele az nem tudom, hogy hallatszódik-e, de úgy az ott rakod be, ott az. A vesztesnek a másikat agyon kell. Meg kell rúgni. Srácok, én vagyok. Ilyen háló van, mert sajnos ez a... Boom! Headshot! Melyik? Vagy nem kihagytam? Csak egy életünk van, bro! És megnyertem, srácok! És srácok, végül elvesztette az Oliver, szóval nekem kell megrúgni. 3 darab rugás volt, szóval menjen. Srácok, rúgjuk! Na, ez a második. Helna. Na nézzük a harmadikat. Helna! Oli! Na de srácok, mivel ez ennyire rövid lett volna, ezért következik egy visszavágó, mert az Oliver ezt akar. De most akkor a vesztes kezdjen. Az meg a síkos Bence ott. Ha én meg megnyerem, akkor lesz, hogy így egy döntő. És a döntőben aki vesz... Csak akkor, hogyha 10 percen alatt van a videó. Akkor kezd is. Boom! Ezt elbasztam. Oh my... Na akkor megy. Nézd, így! Szerencséd volt. Még mindig harmat veszek ki. Helna, srácok. És akkor srácok, hogy ez ennyire hamar meg lehet, ezért jó, jön egy döntő. Na akkor srácok, akkor én kezdtem is. De ez mi? Ez nem... Mindegy. Srácok, ezért megéri a feliratkozásnak a lájkot. Nem talált! Nem talált! Vamos! Na, én jövök. Boom! Headshot! Wow! Boom! Headshot! Srácok, közben kigurult, és amúgy ez az egyik osztatásom volt ott van. Ő szólt vele. Boom! Headshot! Wow! Nézzük! Azt hittem, hogy kiadjad ma. Egyébként srácok, a játéknak a lényege igazából az, hogy igazából nem lehet ki itt a hatoson kívül. És azon kell egyérintezni a kapuba. Igen, be kell rúgni, és akkor innen, aki rúgta, annak kell kigurítani, és az adott játékos, az meg megrúghat igazából. És ha általában akkor megjöhet a pizzázás.
mindegy srácok, ezt nem hallottátok. És hogy aki megy, akkor meg akkor is vált az izé. Na mindegy srácok, akkor mehet tovább, én jövök, Oli. Srácok, és a vesztesnek, aki győzött, annak picsáltása lesz. Ez nem ér. De ér! Nem ér. Jó, nem ér! Hello. Bocsi. Ezt srácok, egyébként láttátok, hogy az Oliver mit hagyott ki? Ugye nem ér, mert ugye a holnap lesz a szülinapom. Milyen holnap? Neked január 7-én mondta, igen ész. Nekem január 9. Igen, és már januárban. Igazából mindketten 9 évesek vagyunk, szóval 9 és fél. Szóval nem tudhatjátok. És 3-4 vagyok. Milyen? What the fuck? Ez nem ér, hogyha most kiadjam. Boom! Headshot! Mindegy, passz! Hát ez mi? No! Vemos! Ezt nem láttátok. Mert ugye nem láttátok kapunál. Mindegy! Közben Bence meg megveri az Olivert. Egyébként hát a bunyó. Jó. Menjen! Amúgy nem. Közben berúgta az Oliver, mert megállítottam, szóval bocsi. The hell is that? Rúgd be! Az jó! De Bence, te nem játszasz. Hú, ezt lesenkeltem. Srácok, nekem kell rúgni. Boom! Headshot! Figyeljétek ki adja. Nem vagyok ennyire hülye. Jöhet a... Az. Ember, ez itt ment el, ember kijött és így. Nem mindegy. Szóval de... Látszik, akkor megy is. Közben az egyik barátom meg itt hív. Na mindegy. Láthatjátok a bénázást? Jó! Ez nem ér! Ali, nálad se ért, amikor izé volt. Hajna! Na Oli, megegyezünk abban, hogy már 8 perc megy a videó. Ugye 10 percig nem eltjük ki egymást, akkor mindketten megrúgjuk egymás olagát. Jó! Akkor menjen, de akkor innentől kezdődik. 10 perc. De igazából most 8 perc megy. Jó lesz, mert úgy... Minden, gyere, passz. Wow! Oh, majdnem! Ott tiéd. De ez nem? Hol szinten már? Hol szinten? Gyorsan! Hát hozzáértem. Srácok, egyébként majdnem kiesett a teló a kezemből. Innentől van fél percünk, srácok. Ide pattant! Jó, mindegy, nem ért hozzá. Te vagy a... Na srácok, innentől 7 másodperc, ez meg mi? Valószínű... Jó, Oliver, rúgsz
még egy utolsót, aztán letelt. Na, mindketten megrúgjuk egymás senkit. Na srácok, miért döntök lent, ezért megrúgjuk egymás fizéjét, senkit, és 3 rúgásból. Na, én azt mondom, hogy menjen. Helna. Az utolsótól félek a legjobban. Ne bombázzam, Léci. Most célzok. Most jön az Oliver! Ne se bombázz! Jó? Helna. Megbombázzam. A háló az megérintett! Na köszönöm srácok a figyelmet, akinek tetszett az jó. Nyomjon le! Ja tényleg az Oliver még egyet hülyéskedik. Na menjen! És mehet! 3. Nézzük srácok! Michael Jackson! Na akkor köszönöm srácok a figyelmet, akinek tetszett az nyomjon le a lájkot és iratkozzon fel a csatornámra. Na sziasztok, én voltam Levi. Én Olivén.